Sziasztok srácok! Ezennel a magyar rajongóknak szeretnék üzenni. Attól még, hogy mindent angolul látok kint a Facebook falamon, az nem jelenti azt, hogy megfeledkeztem rólatok. Hopp, itt egy kiskutya. Úgyhogy továbbra is várom az e-mailjeiteket és az üzeneteiteket Facebookon, továbbá a kérdéseiteket, és én megpróbálok rá minél hamarabb válaszolni. Addig is puszi! Sziasztok! Ma ígértem már régebben, hogy fogok válaszolni egy-két kérdésre videóban is, úgyhogy el is kezdtem. Az volt az első, hogy mi az 5 legfontosabb tulajdonsága egy férfinak. Hát tisztelettudó, megértő, beszédképes, humoros, ápolt. Aztán, szia Bibi, jogsival, hogy jársz, tényleg sminkes leszel? Hát a jogsit most fogom elkezdeni, egyébként pont a sminkiskolával egy időben, és ott mestersminkesnek fogok tanulni. Másik. Képes lennél egy nálad sokkal fiatalabbal lefeküdni, vagy együtt élni? Hát sem lefeküdni, sem együtt élni, hogyha fiatalabb. Nem. A méret a lényeg. Hát lényeges, de talán nem a legfontosabb. Van fenékimplantátumod? Nincs. Szia, volt már olyan, hogy bántottak téged a foglalkozásod miatt? Ha igen, hogy viselted? Hát gyakorlatilag amióta dolgozom, bántanak emiatt, és nyilván először még rossz volt, rosszul esett, de most már így azért az évek alatt ezek leperegnek, és tudok rajta nevetni, mert én tudom, hogy mit értem el, miken mentem keresztül, és jól vagyok, jól érzem magam, úgyhogy nem. Miért az lett a nevet, hogy Bibi Noel, vagy hogy jött? Hát az ügynökségem adta nekem, röviden. Szia Bibi, engem az érdekelne, hogy hogyan csöppentél bele, megálltottak az utcán és ajánlatot tettek, vagy simán fotózásra mentél és más lett belőle. Azon kaptad magad, hogy benne vagy? Hát ez azért nem úgy megy, mint egy modellcasting, hogy utcán is leszólíthatnak, nyilván pornóra nem úgy keresnek lányokat. Hát ez úgy kezdődött, hogy én elkezdtem interneten keresgélni modellügynökségeket, és megtaláltam ezt az erotikus modellügynökséget, és kíváncsi voltam, és elmentem. Csináltunk casting képeket, casting videókat, és aztán az első filmem az egyik legnagyobb cégnek ment, úgyhogy bejött. Aztán milyen érzés híresnek vagy ismertnek lenni, sokan felismernek? Hát nyilván jó érzés, de azért azt nem mondhatjuk, hogy Britney Spears vagyok, szóval ezen annyira nem vagyok ismert. Nyilván a saját köreimben is mondjuk a pornófanok közt igen, de azért én médiában nem annyira szereplek, szóval nem is szeretnék. És hát persze jó érzés. Most ennyi kérdésre válaszoltam, még nyugodtan tehetek fel, és akkor azt is fel fogjuk venni. Sziasztok!